Köszi az átírást. Ja, az igaz, Sevi, tényleg. Jogos. És ez régen is így volt? Mindig Simsben úgy volt. Szia, Iron. 1 négyzetméteren élt el a maradék napjaim. De hallod, ennyi bűne volt, hogy véletlen vitt egy kis romlott kaját, ő csak kedveskedni akart, és te meg befalasztad, hogy ott rohadjon meg. Hát ez nagyon gonosz. Gyerekek, most vagyunk a mesevilágban. Keressük a csajét. De menő. Az mi a szar? Ilyen szarvas nyúl? Ija! Na. Legalább megtanulom majd ezután rendesen főzni, ilyen romlott kaját vitt. Hát meghalok. Ezt tetszeni fog tuti. Amúgy fullosan elkezdtem a másik irányba menni, az létezik. Hát biztos, hogy tetszeni fog, mert a mesevilág, ne viccelj, ez már rohadt jól néz ki ezekkel a gombákkal, meg minden. Ja, most nézem a questet, hogy kövesd a sárga téglás utat, hát én meg ott néztem a minimapet, hogy na jó, mindegy. De ez amúgy nem is sárga téglás, ez ilyen arany, nem? Olyan, mint hogyha aranyút lenne. De szép. Hol a loot? Grig! Mi a szar? Visszamenjetek a házacskátokba! Hogy beépítették a barlangot? Nagyon cukik ezek a... Hogy becsupta. Becsupta. Tök jó a zene is, itt felcsavartam a hangerőt kicsit magamnak. Sárga teglás út. Figyeljetek, itt véget ér. Ó, itt folytatódik. Ezek félig madarak, félig nyulak, és félig szarvasok. Oké. Okay. Mondjuk ez tudja, hogy nem lesz hosszú rész, ha már így le van korlátozódva, vagy korlátolva itt a tere. De most kajak, ez szivat engem? Ez nem körbevitt? Hát mert ott milyen hülyén van megcsinálva, ne haragudjál, hogy visszavitt az út. Na, most megvan. Oj, nem már. De leesek! Most fogadjál meg. De itt mi ez, ez a kis tábla? De! Gonosz növényzet.
De mit csinálsz, Geralt? Hát miért nem felfele ugrasz? Normális vagy? Komolyan mondom. Vége. Bloody hell, let him out! He gobbled up my gingerbread! Now it's... De ott még nem voltam, ott voltam már kombatban. És miért nem lehet ugrani? Ez milyen baromság? Hands off my hearth, dearie. You wouldn't want me to get cross. Then you open it. Hogy néz ki? Now, who's this? A lost traveler? You're not supposed to be here, sweetie. Why, you're old. Old and pale. But never worry. A bit of butter, a bit of spice, and you'll make a tasty morsel. Ó, ne! Catch you. Aj, de miért? Fúj! Srácok! Nem lesz az aszi... Ah. Mi a szar? Nem segítené? És ez mi a szar csinálja? Aj, basszus, potim sincs. Hihihi, rohagy meg! Most meg vagy! Hát ez szana széjjel kapta. Mi az a seprű? Még ne viccelj. Hát ezt csak le kellett csapni a seprűről. Listen, how'd you come by a weapon? It's Prince Charming's. He no longer needs it. Here it is. Megölte szőke herceget. Lol. Thank you. She'd have begged me for certain if you'd not... Sienna? Is that you? It's been years, Jack. Janku. You come to play? No, I just want your beans, so you can breathe easy. De nyavajog. Beans? What beans? Try not to interrupt. Well, Jack, where are they? Mondjuk pont ezt tudtam, hogy az milyen I'm Robson. sorry, but I haven't got them. Oh, something tells me you're lying. Perhaps you wish to play the old games after all, hmm? This little piggy went to market. This little piggy went home, for instance. I'm telling the truth. I swear it. Henrietta, she ordered them buried all over, so you wouldn't be able to leave. Where? I don't know. But Joss, the boy with the thing for wolves, he should know. Ez tök menő, így a mesékből akkor lesznek szereplő. He had better know, because if not, I'll find you and we'll have ourselves a little talk. Understand? Now shoo. All right. So why is it you're here? Ah, persze. Came to free you. Nice of you, but a waste of your effort. I plan to free myself. You might not.
bound to be easier with my help, as our most recent adventure amply showed. Mm-hmm. Yet I still don't know why you even give a damn. It's Dettlaff. He's trying to force Anna Henrietta's hand. Wants her to release you. Summoned monsters to attack Beauclair. Sounds like Dettlaff, all right. But I doubt you came all this way just to bring me up to speed on current events. So get to the point, please. Hát most mondom, hogy kell, Isn't hogy... it obvious? Offering to be your ally. We both want you out of here. You because you want your freedom back. Me because as soon as you meet with Dettlaff, he'll put an end to the chaos in the city. You exposed me. I landed in prison because of you. Now you come to beg my help, I dare say. My life is full of surprises, isn't it? Well, normally I'd tell you to sod off. But, from what you say, folk are dying who have nothing to do with this. Olyanok pusztulnak odakint, akiknek nem kellene. Only to kill those who deserved it. No one else. Fine, Witcher. Én arra is kíváncsi lennék egyébként, hogy ezeket a lovagokat miért akarta megöletni a csaj. Mármint akiket meg is öletett. Érdekes. Babszemjongó. Köszi a követést. Na, akkor fagassuk ki. This place. Tell me something more. It's an illusion, right? Yes. Created by Arturius Vigo. Anna Henrietta and I would come here to play out scenes from our favorite fables. Which didn't seem like she was playing. Hát egyébként az elég fullos gyerekkor, nem? Tehát, hogy bemennek egy ilyen helyre. It grows wild. Your sister chose a dangerous place for your prison. It's deceptive. Provided I don't provoke them, the fairy tale characters don't attack me. But you don't belong here. So you had best be on your watch. Ja, értem, hogy egyébként nem voltak veszélyben, aha. Since you brought it up, Na, ezre kíváncsi vagyok nagyon. Dettlaff killed. What exactly did they do to you? Crespi, Szia, Iu. Lacroix, Bayron. Not a memory I enjoy revisiting, but I suppose you deserve to know. Na mondjad. When my parents disowned me, they ordered those very knights to escort me beyond the duchy's borders. All did so without uttering a single word in my defense. Like you said, they had their orders. But Crespi was not ordered to beat me unconscious with a horsewhip after my first attempt at escape. And Ulak had no instructions to deny me food and abuse me. I learned something then. Knights are not so chivalrous when no one's watching. Megérdemelték, ott rohadjanak. De mondjuk csak 2 mondott, és többet ölt, nem? 5, nem? Ha. Már mondta? Nem mondta. Ezt még nem mondta egyébként. Semmire nem mentség. Hát na, ott rohadjanak. That explains a lot. Shocked, aren't you? You must have thought you had me pegged. Before bothering to hear my side. Everyone does that. Ja, azok meg nem tettek semmit igazából. Hát rohadjanak meg akkor. Curse of the Black Sun. That's why you were banished, right? Twisted princesses, mutants. I'm certain you've heard of us. Even met one of you. Renfrey of Craden. And? Was she truly monstrous? She was cruel, that's certain. But what caused it? The curse or what she went through? Asking myself to this day. You killed her. Én most nem tudom, kiről beszél. Had no choice. Funny. Mum said the same when she tossed me out of the house. Hát, nem bánt vele kesztyűs kézzel a sors. So, what's with the beans? Mind explaining? Certainly. But you must gird yourself with patience. There are 2 ways out of this land. My darling sister blocked one when she tossed me in here. The other's up there, in the clouds. She made it hard, but not impossible to access by concealing the beans. Still don't understand. Don't fret, just listen. That boy, that was Jack, of Beanstalk fame. You know the tale? Jack climbed a gigantic beanstalk to a giant's castle, high up in the clouds. As we shall do if we can just find those blasted beans. There are 3. 1 red, 1 blue, 1 yellow. Stalk won't sprout from just one? No, because it must transpire exactly as it did in the tale. Clear now? So we must find Joss,
Pedzed már? Mi? Miért nem van? Hogy lehet így fordítani? Pedzed már? Na jó, végén van. Elsősorban benne volt. Na gondoltam, hogy csak azért nem ismerem már. Most nem volt bennem. Bennem? Benne. Ez tök jó kis quest. Tetszik. Hello? So, what exactly is happening in the city? Bloodshed, a massacre, which is why we gotta hurry. Engedj már be! Nem ismertek be, jó van. Várjátok, már nem utoltam ki a banyát. Ez a banyafájt azt hittem OP-b lesz. Nem vagyok szomorú, hogy nem lett OP-b egyébként, mert ott rohadjon meg ez a banya. De tök jól nézett ki. Mármint nem a banya, hanem úgy a fájt, hogy így repült meg, szórta azokat a szarokat az üssébe. Az menő volt. A farkast kiáltó fiút kell meg. Jézusom! Valahogy azt gondolom, hogy... Mi a szar? Mert mit kapok tőlük? From intruders, meaning you. Most tudok meditálni egyet? Na már. Kicsit tovább. Aj, de nekem kellnek a potik. Oh, unicorns! We must catch them. We won't have to walk everywhere then. I call the pink one. Pink? Nekem kell a pink! Köcsög! Enyém a pink! Nekem kell a pink! Enyém. Keszeglon! De nekem a pink kell. Mi van, ha pinkre ülök? Aj, csak miért nem lehet választani? Nem gondolnak a csajokra, akik vicsereznek? Hát én a pinken akarok ülni. Nézzétek! Gerált, szivárvány, unikornis. Rapunzelnek a kis vára. Hát ennél szebbet én még nem láttam. Na, tudok meditálni? Nem lehet meditálni, de meditálni akarom. Exciting, isn't it? Reminds me of my childhood. Reminds me of something altogether different. Care to elaborate? Rather not. Ja, itt van a fiú rögtön. Basszus, ezeknek sok HP van. Ouch. Nem jó! Ez miért nem kapta be a fagyasztást? Farkasmáj, kiszedtük a máját. Relax, it's over. No, it's not. There's more. Another wolf behind you. Ignore him. He always lies. Aha. Oh, Istenem. Boy who cried wolf. Still does, I suppose. And doesn't when they actually appear.
The one and only. Listen, you little chit. Jack Figyelj, kisköcsög! I don't know anything. Not one thing. And Tényleg olyan feje van ennek a gyereknek, kisköcsög. Hát ránézzel és ilyen kisköcsög feje van. Azt mondja, figyelj, kisköcsög! Jaj, nem bírom, mi a szar. This will be interesting. Right, let's get to it. Végén van. Let's say for a minute you know what happened to the red bean. Where wouldn't it be? for certain no one swallowed it. Oh no, definitely not that. Of course not. But say someone didn't. Who would it be that didn't swallow it? A human. The most human in the land of 1,000 fables. Everyone! Wolves! Run! Fú. Okay. Bet you haven't heard what happened to the blue bean. Maybe? Not at all. Tusztot sincs róla. Right? I've heard it lies about somewhere out in the open. Just like that? No one guarding it? Nobody. 3 times over. Help! Wolves! Okay. Yellow bean. Don't know a thing about it, right? It's somewhere very, and I mean very deep. So deep, in fact, it's completely underground. And who has it? A bold farmhand, who in no way and not at all awaits someone. Not in the slightest. Good folk! Wolf! Say that word one more time and I'll chop you up. Feed you to the fishes. Understood? Kicsit frusztrált a nőszemély. Szerencsétlen gyerek. All right, we should go. Mizu chat, itt vagytok? Tough to talk to, that one. Was it, though? You need merely remember he always lies. Or more precisely, reverses the truth. Where to now? I'm not sure. We should visit some of the other fables. The meaty ones, that is. Perhaps then Joss's hints will make more sense. It's just a few. Red Riding Hood, piglets and bears, 3 of each. And Goldilocks, of course. Then Longlocks, and a little lass who sells flint. Fine. Let's get to work. Keresd meg a 3 bűvös babszemát, keresd fel a 3 kismalacot, keresd fel a 3 medvét, menj a nagyanyóházához, beszélj a gyufaárus lánya. Jézusom! Ámulunk, figyelünk, itt nem hagynánk. Hello. Sziasztok. Örülök, hogy itt vagytok. Tudok meditálni? Nem tudom mit se, hogyha feltölteni a... Ja, de fel vannak töltve. Erre megittem a macskapotit, hogy az ég egyat a világon semmit ne lássunk és megvakuljunk. Édes jó Istenem! Bocsánat, tehát félrenyomtam. Na, hol a ló? Ott a ló. Ez a rózsaszín? Hát igen, nem látom a színeket. Hol az enyém? Ja igen, az enyém itt se volt. Nézd meg, Keszeg itt is beakad mindenbe, amíg ha unikornis is. Na jó, lemegyünk oda a palotához. Basszus, meddig tart még ez a szarpoti. Mesélőt készítem elő a napi... mi? Napi első. Tehát 7 óra. Istenem. De kajak nincs izé? Hát kajak nem lehet meditálni, én besírok. Jó, mindegy, max meghalok, nem? Ez itt szörnyet halt, leesett? Gondolom. Ott egy váracska. Ott van több vár is. Nagyon menő. Az a baj, hogy én
Kisebb helyről esekre is megpusztulok. Mert hát Gerált az Gerált. Mi lesz a nasi, meg a vacsi? This is very fun part. Ahaha. I like that questline. Csajci nem is jön velem? Rapu megrohadt. Mi a szar? Na, ezek a lovagok, akik jöttek volna, érte? Csak a hajadat kellett volna leengedni. Persze! Srácok, maxra töltött a HP, jó. Ajde már! Aj, de pedig... Ne karmolj! Na, 2 HP-m van. Köcsög! Ja, a saját hajával kötötte fel magát, basszus, de durva. Ez amúgy nagyon... Ez nagyon sötét. Na, itt a sárga babszám. Mágikus étel, soha nem el nem fogyó? Bárcsak mi? Gondolom, ebben semmi mágikus nincsen. Mindjárt megnézzük. Hát elfogyott a rákba. Jaj, hát én meg már itt feltételeztem, hogy valami különleges. Miért nem tudott lemászni a toronyból? Milyen kis muzsika van itten. Hoppá. Nem akartam ott kiugrani, csak kinézni egyébként, hogy van-e ott valami még, de... Hallod, Viktor, szerintem ott nem néztem volna körbe abba a kis szobába? Amúgy. Ne spoilerezz ilyeneket, hát evidens, hogy szétnéztem volna. De amúgy ott a bab, de azt akkor most felszedtem? Ja, 1/3, jó. Mondjuk nem igazán ugrottam volna itt. Ó, mennyi pusztulat. Ott lett volna loot is. Hogy jön a csaj? Tipegve, topogva. So? Got the bean, but long logs. Seems she got sick of waiting for a knight in shining armor. Can you blame her? Men these days, dandies and fops all. That why you cozied up to a vampire? Death love was a tool, and only a tool.
Too bad he didn't know that. I trust no one. Learned that long ago. Now it's his turn. To use him. Was that your plan from the start? No. At first I was simply intrigued. Do you know the story? It was in Medina a few years past. I'd gone there to pass some loot off to a friend. Most hangosabb a zene basszus, mint a beszéd. We were hashing out the terms when in walked Detlef. He said he'd come to sell a silver candlestick and gripped it through a cloth. That caught my eye. I followed him out, observed him from a distance, but he caught on quickly. Yeah, superhuman senses will do that. He turned down a blind alley. I followed. He jumped out from behind a crate, baring his teeth. I suppose he'd wanted to frighten me. Alas, he didn't in the least. After all, I'm a monster too, am I not? Húzzák a musztikus. A higher vampire and you were unimpressed? Don't know if that's brave or just plain foolish. I've always had a way with ostensibly dangerous, quiet types. That's supposed to be about me too? Oh, bother, I hate to disappoint you, Geralt, but your belly button is not the center of the known world. No, you do remind me of him a bit, stifling all emotions inside you, ever feigning indifference. You see, when I met Detlef, somehow I knew, call it intuition, that he meant me no harm, that he was trying to frighten me off, for he too was scared. Now do you understand? I guess. Nem igazán. Jó van. What happened then? We talked, then met up once, twice, 3 times. Enough that he became infatuated. I truly enjoyed it at first, but only at first. He did not love like a man, but like an animal, madly, deeply, unconditionally, wildly. To return such a feeling, anyone would be hard-pressed, let alone someone as twisted as I am. So there came a day you just up and disappeared. Yes, there was no other way. Let's just be friends, or I don't deserve you. He'd never have understood that sort of thing. But then, once I decided to return, clean up some old affairs, I remembered him and concluded he could still be of use. Playing with fire, that. Definitely. And either I'll get burned or I'll burn all. Szerintem egyébként félreismerid a csávót, mert szerintem megérteni egyébként, vagy megértette volna. Got a history with Detlef now, so this meeting will be different. Not afraid? I can handle him. Sure about that? You look at him as a witcher and see a monster. I know what he's really like. You needn't worry. It's time to go. Just a bit more work and we'll be able to say sod off to this fecking fable sphere. Oké. Legalább a potikáimat így feltöltöttem, na nézzük csak. De nincs térkép se. Na jó. Ne! Nem lehet keszeget unikornissá változtatni? A normál gémben is. Jaj. Milyen quest van? Gyufa... Ez a gyufárus kis nem. Szállj már le! Geráz. Srácok. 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 Bebukkoltam. Nem tudok már... Nem tudok sem erre menni. Így még szól ezt a retkes macskát. Aj basszus, de rég mentett ez a szar. Oh, chat! I can't move!
Nem tudok, az egész mesevilágban nem tudok meditálni egyébként sajnos, de most el tudtam menteni és visszatöltöm, meglátjuk. Hát, ha jó lesz. Fantasztikus. Édes Istenem. Én csak ezt a questet akartam. Szortyintós fiszteket, az igen, drogárus. Sold flints when I was a lass, but no one bought them, so I branched out. Now I deal in snuffs, puffs, all sorts of fun things. Értem. You have, sweeties. Az igen, feltalálta magát a gyufárus kislány. It's not the new name of some kicker I already have, dearies. Then no, but maybe you'd like some. Hey, where'd you get that ribbon? That's mine. Is that so? Then why was it lying in the bushes? Finders keepers, sweetheart. The ribbon. Mind explaining what the fuss is about? There's not much to explain. I got it from a Taurius Vigo when I was a child. It was to protect me from evil. It clearly didn't work, given how I ended up. But it means a lot to you. How should I put this? I have so few mementos from my childhood, and the ribbon reminds me of the good old days, when I was someone else. Dears, could you continue this touching scene elsewhere? You're scaring away my customers. Én beszarok ezen a csajon. Ott a csizmás kandúr! Csizmás kandúr ott ment! Láttátok? Give Sienna the ribbon. Why not, huh? Sugar plum. The only thing I hand out for free is a first hit. To get them to come back for a second, of course. For all else, you've got to pay. What if I asked you nicely? Ask me nicely and I might play you for it. A round of cards? Mi? Nem. Nyerd el magadnak, csaje. Megveszem. I'll pay you for the ribbon. This enough? It's enough. Now go away. Gyvintezni biztos nem fogok. Viktor, te most amúgy spoilerezel folyamatosan? Komolyan? Jaj. Nem jó? De érted, csak ott van hó, és ott áll a hóban. Az egy fél kecske volt? Az mi a szar volt? Don't want anything in return. Thank you. Milyen kis virágos az ő kis kartartója. Na, hát most bevágódtunk a csajénál. Mi ez a kecske? Milyen kecske? Veszett. Miért van rajta egy nadrág? Itt a csizmás! Hogy néz ki? Itt nem szereztem egyébként, de ez a liba-liba-galiba. Csak ez az egy a mellékquest itt. Keresd fel a libát, ez nagyon tetszik. Amúgy mit árul a csaj? Like I said, tobacco. Tobacco, azt mondja. Hát 500 garasa van, opa. Amit adtunk neki. Hát most vissza is szedtük tőle.
Virágot. Van itt színes torta, vagy mi ez? Illatos torta. Ugye a virágokat szerintem pont eladtam már. Ja, nem, van egy virágom. De ez kaja, itt nincs is virágnál egyébként. Varázsgomba. Mágikus tükörszilánk. Mágikus por. Ez mekkora? Mennyi? Hát most nézem az árakat. Ez nem normális. Azt látjátok, hogy mennyire akarja nekem? 1000? 100-ért vette meg! Na, takarodj. Takarodjál! Ez egy köcsög. Hát besírom. Te ne fújjál itt, csizmás! Hia! Csizmás! Gyere ide! Mentségemre szóljon, hogy azt hittem, hogy nem lehet bántani. Nem vagyok bűnös. Én ártatlan vagyok. Ártatlan. Teszi a követést. 10-szeres haszonkulcsát konkrétan, mekkora szemétláda. Na jó. Menjünk a libákhoz. Érdekel is engem, ezek nem érdekelnek. Hagyjanak engem végén. Mi volt az a részek? Pucér csávó. Jaj, de cuki kis ajtó. Hello? Használd a Witcher érzéket a libá... Ne! Ja, azt hittem meghalt. Törött tollak, gyerekek. Perpatvar volt. Perpatvar volt. Perpatvar, értitek? Pedig tök cuki volt az a cica egyébként abban a... Pixies, arra hagyjatok meg. Ti erősek vagytok, hagyjatok! Ne! Kb. Ütök egyet és rögtön dodge-olnom kell. Örülnék, ha el is találnád őket, Szianna, tehát hogy így... Amúgy... Nincs izem, ugye? De. Ennyi volt. Liba, galiba, remélem még ilyen. In the trees. Some kind of camp. Aj, nem mondod. Törp banditák. Rőt szakál! Mit hárítasz? Hát ne viccelj már velem. Free-range birds are so much better. Oh well, where's the key?
Gondolom, rüccakánál lesz, igen. Ott a kliba! Oj, de cuki! Nézzétek! Hát ez nagyon cuki. Van itt még valami loot? Úgy tűnik. Jaj, se... Ráli. Én sose léptem a táskámra, sose törtem össze tollatot. Jó, hogy kiraktad a hirdetményt! Azt mondja... Mit oda tolj, gyerekek? De cuki! Na, milyen jó, hogy kiszabadítottuk a libácskát. Aj, de cuki! Hazaviszlek, liba! Nézd, direkt bele tapicskol a vérébe a banditáknak. Zseniális. Van még mellékküldetés, amit itt kaptam? Ja, nézzük meg. Kelepcég nagymestere? Nem. Geralt tipikus mond hirdetmény? Nem. Nem. Ez is. Nem. Azt hittem, hogy ez ilyen mesés, tudjátok, hogy míg a halál nem válasz, de nem, ugye? Ja. Ez nem olyan. De sem, nincs több. De én felvettem? Vagy csak majd látom. Olyan szar térkép sincsen. De most a questeim között nincs, nem? I think there is one side quest in this world. Just one. Whoa, slow down. Ja, csak a meseszereplősök vannak. Ja. Ja, még van 2 fő quest, és akkor 1 mellék. Csak nem tudom, melyik lehet a mellék quest. Hogy is mondták, kinél van? Abban van egy elásva. Van egy valami kopasztán, aki várva, aki azt gondolom az a piroska és a farkas kéne, hogy legyen, nem? Nagy anyóház. Ott lehet, hogy a farkas, a kopasz. A farkas várja. Nem tudom. Lehet, hogy ő ette meg a babszemet, és azt kell megölni. De nem, ez a... nem tudom. Mert a sárgára nem is tudom már mit mondott a farkas kiáltó gyerek, szóval nem tudom, hogy ez így összeáll. Az volt Rapunzel, hogy kopasz, és föld alatt. Már nem is tudom, hogy mondta egyébként, úgyhogy jó van. De viszont el kell mennem, srácok, pisilni. Ja! Én azt hittem, hogy mivel, hogy ő... Ja, én nem teljesen így értelmeztem, de oké, aha. És akkor mit mondott még, hogy... Hát, basszus, na jó. Elmegyek pisilni, mindjárt jó.
Hello! Itt vagyok. Igen, most rá. Észreszért a kis izém is, hoztam kekszet. Ja, még nem eszek. Várjátok már. It's tracking my head, my eyes, my mouth. Na, szóval menjünk. Normál! Hát ez hogy szembe jött velem? Hát besírom. Itt valaki... Fúj! She might not have known. Maybe just couldn't. And could she also not grant me amnesty once she was crowned? Please. De ez miért kinn alszik, és miért lila? És nagyon sok kérdésem lenne még ezzel kapcsolatban. Ordas farkas! Nézzétek, milyen pelus van rajta! Lol. Hello? Can we talk? Watch my head! Damn it all! I swear that was the last time I drank with Redbeard. Oh, Fiona. Ja, hogy másnapos. Time it's been. You've changed. Whereas you, not at all, big bad wolf. Though it seems Lol. you started running with the wrong crowd. And who should I run with, eh? Thumbelina? One shot and she's under the table. Hát röccagarat most pusztítottam el. Így el velünk. You could always have a drink with us. What? No. Not on your Hát most kell ráinni. Úgy hallottam. Mondjuk én sose tudtam másnaposan alkoholt. Meg gondolni se rá. Out of the question. And why must you drink? Do you wish to drown some sorrow? And I don't mean to pry, but you don't look much like a young duchess to me. They stripped me of my title and birthright, then banished me. A family spat, let's say. Oh. Nagyon jó az a szemüveg, meg az a kis éjszakai sapi rajta. Zseniális. I was given one for safekeeping, but... Where is it? Talk! Shh, not so loud. Oh, I can be much louder than this. And resort to other means of persuasion. Right there, the threats. Sienna to a T. Listen, I exist to restage a fairy tale. If you want to play at it, I'll be happy to oblige. But it won't be easy. The thing is, Little Red Riding Hoods popped her. De miért francia farkas egyébként? 1,000 times they cut my gut open, filled it full of rocks and drowned me in the river. So once you stopped coming, I decided to repay the little imp for her loving labor. Who now what's at the bottom of the well? She and the hunter, which means we can't play, and I'm under no obligation to talk to you, not about beans, nor anything else. So leave me be. Sod off. Hát győzött a farkas. Wolf's pretty cranky. Surprised? Think about it. He was cast in the role of the nemesis without... Mennyit szenvedett? Nem azt mondták, hogy csak egyszer. Azt mondta, hogy elégszer? Na, nem tudom, hogy most egyszer volt-e, vagy What now? Don't worry. I'll play with him. Or rather, play him. I just need that little red hood. The piece of apparel, that is. Not the poor girl's corpse. That's a relief. You wish to help me? Here's your chance. Jump in the well and fish it out. Well, chop chop. Ez a csop-csop, ez nem tudom, valami családi vonás, de hihetetlen. Bár ő nem is azt mondta, hogy csop-csop az Anna, hanem... De nem tudom, mit mondott, valami hasonlók, nem? Én se tudtam még soha másnaposan inni, ránézek a pier és halok. Én is olyan voltam.
Tehát így nem tudom, hogy... Ja, de ugye szányadik, fúj! Alright, time to jump in the well. De amúgy nem is lehetnének lesüllyedve így a hullák a víz alá. Nem? Csak ha megrakta őket kővel mondjuk, akkor lehet. De hát nem régen ölte meg őket, akkor... De már rég csontváznak kéne legyenek, na mindegy. Nem voltak csontváza. Húztam egy jót, köszönöm. Any luck? Yep, look what I got. Ott voltak a brémai muzsikusok, láttátok? Ott voltak fent. Ott állnak! Meghalok. Na, nagyon jól áll, haver. Csaje. Ott figyeld, ott van a ló, a kutya, a tyúk, meg a nem tudom, amúgy fogalmam sincs, macska, kutya, nem tudom már mik voltak. Sőt, a szamár amúgy nem is ló. Megjárja? Azt hittem, hogy a mágiára. Megjárja. Hogy áll? De most flörtölni kéne. De most ez a megjárja a jobb, vagy a nem rossz? Egyáltalán nem, mert hogy így nem tudok különbséget tenni a kettő között, hogy... Tehát most én ugyanilyen szintűnek érzem ezt a kettőt, ez meg egy ilyen semmilyen. Nem rossz, ez meg megdicséri végül sem. Honestly, so. Women must love you. Actually, I do just fine. So. Hát nem így, azt hittem, hogy ez a legkedvesebb, de ezek szerint nem. Play the granddaughter. And you, the hunter. You again? I thought I was clear. I will not talk to you if little Red Riding Hood is not with you. Not a problem. Sienna can take her place. What? Very well. Nagyon viccesen néz ki. Granddaughter, come closer, sweetie. Nem bírom. Grandmama, what big eyes you have. Better to see you with me. Granny, what big arms you have. Better to embrace you with, my dear. De miért francia, srácok? What big teeth you have. Basszus, meg kell vele küzdeni. With, my dear. Ennyi volt a nagy játék. Ó, rohagy meg, büdös nagy... No. Come on, come closer. Ide nagy basszus, de ronda. Ide csúnya vagy. De olyan jó arc amúgy. Ez a farkas. Remember what Joss said about the red bean. A human has it, and he definitely didn't swallow it. Gotta open Yeah. the belly. Bottle caps, fake teeth, a corkscrew. Here it is. Fogsor, dugóhúzó kupak, fúj. Well then, one step closer to our goal. What? Now I find myself wondering if you're just horribly discreet, or if those mutations completely scrubbed away your curiosity. Küldték. Are you really Nagyon not szépen köszönöm interested Vipika a csírt. in what became of me after they cast me out? Hát tőlem mesélhetsz.
Nem vagy olyan különleges, mint... De, különleges vagy. Amúgy tudni akarom. Yes, and the noble knights of Toussaint, I didn't stop until we reached the Ketdu wilderness. They left me there alone, without a copper, in a torn lace dress, Negligé. right when the frosts were setting in. De hány éves volt ekkor, basszus? Hány éves volt? Something would eat me, or that I'd do everyone a favor and die of hunger. But as always, I failed to live up to expectations. I wandered Amúgy jól the áll woods neki a for a piros. week, went purple from the cold, gnawed the bark from twigs. Finally, I saw a light among the trees. A Fák, campsite. kérgét They were rágva. bandits, bearded, drunk, spattered with blood. I was sure they'd rape me or kill me, or both. Take it neither happened? That's when I learned a robber and a murderer can be a better man than a knight in shining armor. They took me in, we set off for Nazaire, and I did what I could to repay them. I advanced in their ranks rather quickly. Eventually, Zsivány I became ranglétre. their leader of the whole ragged band. Lol. Ott kellett volna maradnod. Na, azt nem Been mondjuk. through a lot. I have. And throughout this time, my sister was stomping grapes and shagging minstrels on down bedding. She wasn't the one to banish you. And I'm not angry at her for that. I'm angry at her because she forgot about me. Right. We've had our chat. Come. Végül is egyébként itt tényleg nem találta volna meg a vámpír csávó, azt tuti. Fogunk egy fecskét. Már a kardunk megint kicsorbult? Halljátok? Most fentem meg. Vagy mi? De hát... Ezt nem is értem. Ja, ezt nem akartam megint. Ne, kettőször ittam. Nem kaptam még füzetmérgezést. Műfog, dugó, húzó, kupak, hát csodálatos lumut. Mágikus arany. Ittam pár sorikét. Na, hát egészségedre. Na várjatok. A malacos vagy a medvés a babhoz Melyik quest kell a babhoz, mert akkor előbb a másikat csinálnám meg. Bár gondolom meg lehet majd a babok után is csinálni a mellékküldit, vagy nem tudom. De félek, hogy nem, és ezért akarom előbb azt csinálni. Mindkettőt meg tudom nézni akkor is, hogyha... Megvan az összes bab... Na, ott rohadjatok meg. Na jó, akkor... Akkor mindegy, megyek az egyik irányba. Édes jó Istenem. Amúgy... Azt hogy tudtam ennyire félre menni? Ez a malacokháza, tuti. Az ilyen kis pici. Most egy téglaház igazából. Na, mit kéne itt csinálni?
Azt hittem cuki kis malacok lesznek, és hogy lehet velük beszélni. Ne, szegények! Keszeg, menj már innen, mit csinálsz? Komolyan mondom. Felöklelték a csajt. Milyen sapka van rajtuk? De hogy fértek be abba a házba egyáltalán? Hát... az nagyon pici volt. Aj, nem gondoltam, hogy meg kell őket ölni, ez nagyon szomorú. És meghalt? Miben halt meg? Még van egy, nem? De hol van? Ja? Van! Nem már! Aj, szegények. Mindegyik csak mágikus porta dobott. Na, itt a babszám. Witcher huffed and puffed, and look, got a bean. It cannot be. What cannot be? You actually have. It cannot be. Vagy ezt mondta? Ja, azt hittem, én találtam ki. Az csak kicsi satnya. Stunted a bit, but yeah, it's there. Well, well, aren't you full of surprises? What else are you hiding behind that gruff exterior? Not a bad singer. Do a pretty mean rendition of The Maids of Vicovaro, for instance. But some other time, maybe. Nekem jobban tetszik a testvér szebb szerintem sokkal. But here we are chatting away when there's work to do. The beans won't plant themselves, you know. De vele nem lehetett kikezdeni. Now we must plant them by the path near Longlock's tower. Then prepare to meet the giant. So, do you like it here? No, got a problem with magic in general. Illusions, portals, all that. Don't trust any of it. A bow of old-fashioned tastes, eh? I like that. Srácok! Hazudtatok! Eltűnt a quest. Eltűnt a medvés quest. Meg lehet? De hogy? De nem tudom, hol vannak. Hát de most már nem jelzi, hogy hova kell menni. Nem tudom, hogy hova kell menni. Nem fogok itt össze-vissza bolyongani. Nagyon finom.
Nem viszlek el, keszek. Oh. Srácok, ezek nagyot ütnek! Ezekre... Nem hat. Az igni? Nem igni. Na mindegy. Jaj, a nyaka. Now we must plant them by the path near Longlock's tower. Then prepare to meet the giant. Na jó, hát mi innen? You like it here? No. Problem with magic in general. Illusions, portals, all that. Don't trust any of it. A bow of old-fashioned tastes, eh? I like that. Hülye ez, hülye. Ez csak úgy lehet akkor őket fel... ébreszteni. Áú! Ó, meghalt az egyik. One a bit too big, the other too small, the third just right. How long you gonna make me wait? Meg bocskori traumája van itt, mert megöltük a szülein. De most... ez most miért volt jó, hogy megöltük őket? Ezzel nem is kaptunk semmit. Vagy nem így kellett volna? Na mindegy. De ennek így nem sok értelme volt, azt hittem, hogy olyan legalább... nem mindegy, nem volt jó quest. Nem is volt quest. Keszek, hol vagy? Hol a rákba vagy? Honnan jössz? Gyere már! Hoppá, azt kicsit megittam. Ezt nem viszem el amúgy, ezt a keszeget, gyerekek. Na, megnézzük akkor a szivárvány végén.
Szegény kecske! Ott az üst. Na, szállj le! Oszt ez mi? Mi ez? Arany? Párduc? Hát jó. De jó, hogy nyilván. Mind megfagyott. Nem tudom fagyasztani. Na gyere, tündér! Mennyien vagytok még, basszus? Milyen csicskapofont kaptam. Mindjárt. Ha feltöltődött a HP-m. Jó lesz így. Wait. Why? This stalk will sprout abruptly, very abruptly. We must be careful. All right, toss them. Hát persze, én megrohadhatok egyébként. Hát szar se történik. Elromlottak, megromlottak a babok. Babszemek. Ajaj. Annyira tudtam. Letapiszta. Ó, uram, atyám, ezt megmászni. Ide, ocsmány, ez a vár. Lehetett volna fancy, cukipszebb. Gyönyörködni, hát az ocsmány. Miről beszél? Ajjajjaj. De ronda ez is.
Felhőóriás az. Azt a rohadt. LOL! Hát bombát ugrott a felhőbe. Nagyon menő volt, de ez is hamar hal. Túl ügyes vagyok, meg erős. Még az, aki fosztottam. Bírta. Can't help thinking you might have done that on purpose. Why ever would I have? To get rid of your guard, your captor. Getting close to the exit at this point. Probably think you don't need me anymore. Well, you're wrong. You still stand to be quite useful to me. Megkérdezzük. How? Plan to use me like you did Dettlaff? No, I need you for a purpose far simpler. Well, don't just stand there and stare. I need a man, Geralt, and I'm not afraid to say it. I have no idea what awaits me once we leave this place. Treat it as my last wish. Another time, another place, maybe. No offense. None taken. You spoke clearly, you spoke honestly. It's fine. Sorry. Come. Ő vagyok ilyenhez. Bezzeg, ha Anna Henrietta mondta volna ezt nekem. YouTube-on biztos fenn vannan ez így. Nincsenek lootja. Miért nincs lootja? Na mindegy. Trisz, hát ott szartam volna telibe Triszt. Triszt nagyon nem. Trisz az megrehethet. Megoldották azzal, hogy nem látszik a felhőtől semmi lent. Just curious. Why do you want the heart of Toussaint and the ducal wine? They were my right, my due. Doubt we would have figured you out if you hadn't tried to get them. Know that, don't you? I do, and I regret nothing. One lives but once. Here, we need but jump into the well. You first. Már megint a kútba küld, hát ez hihetetlen. Hát menjünk. Eltűnt a hajam. Mi az, hogy nincs ilyen sehol? Hát nemrég írt nekem egy levelet, szerelmes levelet kaptam tőle. Szerelmeset, úgyhogy ne nezíte nekem, ne. Jó, azt hittem befagyott. A város eléggé kapta. Kapta. Portals in a fountain? Not terribly practical. It was a secret passage. Henriette and I would use it to hide from your governess, which luckily she noted down in her diary. Thus, I knew where to await you. Never mind that. Has the young lady agreed to help clean up the mess she's made? She has. And stop treating me as if I were a child. Would you prefer I treated you like the lying, manipulating you are? Cselszövő cédának. Ajjajjajjajjaj.
Mindkettőre rászólunk. No buts. Let's go. I really want to be done with this. Na gyere csalja, gyere! Ne ríjjál! Para-para-ra-ra-pam. Nem fejlődtem, nagyon szomorú. Valamivel később, de mennyivel? Mennyivel később? Nice place, isn't it? Offers a lovely view. Oh no, no, don't say that, don't say that! See the outlines of done time. Hát valamivel, köszönöm. Is it though? A ruin like any other, I think. So sensitive, so aware. Honestly, what did Detlef ever see in you? Perhaps he'll tell you himself. Tőlem? Ja, tőle? Mert hirtelen azt hittem, hogy tőlem kérdezem, megmondom, én nem csináltam semmit. You nervous? Mm-hmm. It's always a bit nerve-wracking meeting an ex. Especially so when said ex is a vampire. I doubt he'll be in the mood for jests. I know. May I be honest? Yes, I'm nervous. I really would prefer just to run off. I gave my word I would help, I know. But how much is that worth? Yet I owe him this meeting. And that is that. Oké, akkor menjünk. Let's get ready. Detlef will be here any moment now. Hát csoda, hogy itt nem őrizték ezt a várat, vagy valami. Őriztették. Na most mi? Mi történik? Ja, elbújt? Hát... nem jön. Jön. Sienna, I have a question I must ask you. Did you truly feign it all? That which bound us was a ruse. Detlef, it's not that simple. Oh no, it's very simple. You either deceived me or not. No. Forgiving you, I grieve. For now, we must part. What? But how? The ribbon. Ha! Seems I've been fooled again. She will pay for this sooner or later. She will pay. You never should have meddled with her. Most kaját meg akarta ölni? Ez köcsög. Vakondok? Kok? Olyanok, mint a vakondok emberek, komolyan. Vakond emberek, vakondokok emberek. Ajjajjajjaj, nem jó.
Legyőzték, mi? Vát? De látod, ő nem akarta megölni. Hit. Show me what you got. I want you just for this. You tricked me. Both of you! Didn't learn any of it. Silence! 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 Come on, come closer. De nem fagy meg! Na várjatok egy kicsit. Itt az alp, hogy rohadjon meg, de nem ez, hanem... Kven. Hát... Nem akartam most potizni. Ez volt a borítóképe! Fúj! Jaj! Fúj! Nem lehet így. Most kell, most kell! Azt a rohadt, hogy levitt a HP-m. Egyébként ugrottam. Na mindegy. Szóval pont csináltam borítógépet a játéknak. Tegnap? Vagy tegnap előtt? És láttam rajta, hogy egy ilyen undorító nagy szarvámpírt, hát ő volt az akkor. Nice place, isn't it? Aj, de előről. Jó, megvédte a szalag. Rárakjuk az olajkát. Ez tök szar egyébként. A legtöbb fightnál Phase 2-nél szokta folytatni. Na mindegy. Just the nuts. You tricked me. Both of you. Didn't learn any of it. Silence. Silence.
De miért van egy harmadik formája? És a mi barátunknak miért nincs harmadik formája? Ott a fight előtt kellett volna mentenem? I don't need a saving. I will kill him now. Jézusom! De figyeljetek már, ebből nem lehet kimenni? Ebből miért nem lehet kiugrani? Jaj. Detlef már mélyre sűrett a vámpirizmusban. Jaj. Lehet, hogy csak úgy fogom tudni megölni, leveszem a... mennyisége? Mondjuk ezt főquestot nem akarom levenni. Most nem teheted ezt? De az előbb engedte. Várjatok már. De 20-19, most ezt elmentette, nem? El kellett, hogy mentse. Ja. I don't want this fight. Jó, nagy segítség volt egyébként ez a csávó, komolyan. Hogy kell elkerülni ezt a denevér hadat? Inkább azt segítsetek, abba segítsetek. Nyilván megint lesz csapta a HP-mal. Ja, komolyan? Kvent kell felraknom? Oké. De már pedig az az érdekes, hogy kerültem el. If you acknowledge any gods, start praying now. Oké. Nem jó. Nem merek hozzá közel menni. És levette a jelenet, nem, ugye? Vagy nem? Nem vette le most. Rajtam volt. Ah! Nincs rajtam jól! Shit! De nem sebző. Tehát most is ki tudtam kerülni.
Nem repülsz már sehova se! Hát... Ha nincs reflexed, legyen kvenje. Jó van már. Ne, regenerálódok. Mi a szar ez? Mi a jó élet? Fúj! Mi ez a vérfa hólyag regenerációs belső? Fúj! Mi ez? Chat, mi ez? Ez nagyon undorító. Ezt tudja? Tudja ez? Hogy ocsmány! Prepare to die, Witcher! Vát? Kettő van! Jó, az ennyi. Mi vette le a HP? Mitől ment le annyi HP-m hirtelen? Mitől? Come on. I want you just the last. You tricked me. Both of you. Itt konkrétan Silence. nem kéne HP-t vesztenem. Vámpír méreg, aha. If you acknowledge any gods, start praying now. Ó, hogy... Ne! Srácok, ez már offos, 2 fecskét eltoltam véletlenül. Beszívtam. És le sem ment a HP-ja. Aj, de egy fecskét véletlen eltoltam. Pedig ez ki se került. Ezt nem is értem. De figyelj! Jó, ölj meg akkor.
Rajtam volt a kvánjel, és... Hogy vitt... Tehát max a pajzsomat kellett volna, de vigye nem. Tehát miért vitt le annyi HP? És hogyha most mentek, csak azért, mert most legalább bekentem a kardomat, és nem kéne mindig bekennem azt a szaros kardot. De amúgy... Ha itt kell már potiznom, az már rég rossz. Most jött el a pillanat. Most jött el a pillanat, srácok. A pillanat. Eljött a pillanat. De nem is tudtam védekezni. Rohagy már meg Detlaf, vagy Detlaf, vagy mi? Detlaf. Igen, úgy érzem, hogy ez nem az én szintem. Meg, tehát szerintem meg tudnám csinálni, csak több. Tehát sok időbe telne, és nincs kedvem szarakodni. Engem a sztori érdekel leginkább. Mekkora csíkerhekterség ez. Így nevetségesen egyszerű, de leszarom. Legalább ezt lehetne skippelni. Kifosta magából a kis ivadékot. De most az lesz a taktikám, szétcsapom a szívét. Úgy, hogy leszarom, hogyha sebez. Szétcsapom szíved! Persze, és utána még van ilyen szar is amúgy beszara. Mármint, hogy... Ja, 3 van, lol. Azt hittem, hogy még újjáélet is jön. De még jön, ugye?
undorító. De nem ölhetjük meg egyébként, nem? Tehát most hiába vágtuk le. Most ha ezt itt hagyjuk, ez elmegy. Fel kell, elmegy. It's not GG, but thank you. Ez nem érdemel GG-t, de aranyosak vagytok. Ez egyáltalán nem érdemel GG-t. Ez nem érdemel GG-t, ne GG-zzetek! Itt... Mindegy is. Na, ne üljétek meg amúgy. Első... Ne GG-zzetek! Ez csak rosszabbul érzem magam. Nagyon sokszor kellett volna újra kezdem. Igazából az az ideg. Tehát ezek a párbeszédek az elején, meg átvezetők, ezek idegesítenek leginkább. Én azt hittem, hogy nem öli meg, basszus. De hülye volt egyébként, tehát hogy elment az agya, esze, nem az agya, elment az esze csávónak. Ja, Istenem. Na mindegy, Anna Harriet törölni fog, ha elviszik a vampire fejét, nem? El kellett volna vinni. És akkor utána megszeretett volna bennünket Anna. Ó, a míves! Te sám mutna! Te sám mutna! Tessa! What a smashing ensemble. You wear it well. Shut up. I look like a twit. The caftan is one of the best fabrics available, and according to the best tailoring practices. But Hogy néz ki? one must have a modicum of taste to appreciate this. Even the most exquisite robes cover only deficiencies in beauty, never in refinement. De egyébként most csak így belegondolok a történetben, hogy Sianna is amúgy megérdemelte volna a halált, hogy őszinte legyek, mert kihasználta a vámpírkát amúgy. És ilyen dolgokkal nem kellene játszadozni. Usually wear something different, better suited to my trade. Got nothing against this particular outfit, though. Just don't exactly feel comfortable in it. And I despise formal occasions. Mármint ki érdemelte meg, vagy mi? One can't get accustomed to. Now, be so kind as to stand still. All that being as it may, Toussaint's highest honor, the order of Vitis Vinifera, demands appropriate attire. The Duchess cannot be expected to drape the medal on a suit of armor caked in mud. Ja igen, Sianna érdemelte. Szerintem is ő érdemelte volna meg, mert miatta lett az egész sok vérontás. Értem, hogy bosszút akart állni, de lehetett volna másképp is, nem? Főleg, hogy volt egy bandita bandája, vagy mi? Most amúgy mi fog történni? Most ünnepelt Tuhán ember lettem? Sound wistful. Leszek. Pensive, Regis. Not because they refused to buy you a new outfit. Hardly. It's the tone I ever adopt when I find myself pondering, which, believe it or not, happens quite a lot.
Besides, I've no need for a new outfit as I shall not be attending the ceremony. Why not? Because unlike you, I don't have to. Az is igaz, de a csajnak meg tudnia kellett volna a következményeket, szóval... I trust you'll join me later, once you're richer by a medal and a fascinating new experience. Ő kezdte. Count on it. Ceremonies, medals honoring virtues, just keeps coming up. De mi az, hogy Szianát hagytad elveszni? Mi az, hogy hagytad? I keep thinking of the last great virtue, compassion. It's the one piece of the puzzle that never seemed to fit. Hagytad, hogy megölje? Mármint tényleg, hogyha nem veszük meg a szalagot, akkor ott rohad meg, nem? Most jut eszembe, hogy ezt nem is lett volna muszáj megvenni, basszus. It's a conclusion derived through exercising pure logic. Ha? Syanna planned everything in advance. Had we not stopped her, surely there'd have been a fifth victim. One the gossips would have associated with a lack of compassion. Nem? Ja, jó. Her plans don't matter now. Can't act on them. Majd a végén, jó. Delivered my invitation to the ceremony. Syanna's in the palace. Courtiers pressured the Duchess to lock her in a tower. Milyen cipője van, fúj? We've some time before the ceremony. We could still chat with that boot cleaning urchin. He was the one to pass the victims' names to Detlef. Perhaps we missed something. Regis, Bootblack didn't say anything about making deliveries when we talked to him. How do you know he handled the letters? While you basked in glory and tried on new formal wear, I conducted a little investigation of my own. You'd be very proud to see how I conducted myself. I began by concocting an ample supply of boot wash for our enterprising young friend. Lábbeli tisztító keverék. Pucolálás. Reciprocity takes precedence over all other codes, and thus no good deed goes unrewarded. Of course, the same holds true for malicious or destructive deeds. The letters, what's the connection? When the bootblack arrived to collect his bucketful, he hinted he knew more. Simply put, we'd failed to ask the proper questions when we chatted earlier. It took a bit more tongue loosening, but ultimately he spoke. Lol. He admitted he'd handed Detlef the letters. He knew this information was valuable to me. In providing it, he was simply repaying me. Could be worth checking with the bootblack again. Meet you by a stand. Basszus! Ha az elsőre megyek, akkor már odarakott volna a játék, de most magamtól kell oda mennem. Nem akarok magamtól oda menni. In the lower city? Intend to soil my masterpiece in the city's gutters? Promise to be careful. Aj, shit. Most mehetek oda gyalogszerre. Hogy nézek ki? Jaj, nagyon rossz amúgy. Mindegy, oda teleportálok. Nem áll jól ez a ruha. Hát rendbe rakták a várost amúgy, hamar. Ja, csak ide kell menni, lol. Jó. Mint egy piperkőc, hát amúgy eléggé. Popcorn, megyes sör. Na, hát Devzon, egészségedre. Eszegessél, iszogassál. Nem tudom még mennyi van a sztoriból, gondolom már nem sok. Na igen, itt valóban egy csöves részleg ez. Menj már innen. Na. Isn't that the truth? I noticed it myself. But Clay? Now that's a real pickle to clean off. Nem ezt akartam. Árlista. Koszosan jössz és galancolva mész el. Így tökét más pucerájba nem érsz. Koszosan jössz és glancolva mész el. Így tökét más pucerájba nem érsz el. Meghalok ettől a gyerektől. Sírok. Tiszta kosz a keze, hogy pucol így, hogy tiszta kosz? Hát koszosabb lesz a cipőm.
I'm a proponent of free speech and I will gladly tell you all I know. But why not get your boots shanked while we jabber? Hát ezt ne koszold össze. Rájuk. A friend of mine used to say boots should be as clean as the soles that wear them. Clean boots, clean soles. A fine slogan. Ok. Szia Varumhunni, jó estét, mi a helyzet? Amíg élvezem a streamet, addig élvezem ezt is. Na, úgy az igazi. Hogy megy az üzlet? Törjük meg, vagy törjük meg, puhítsuk meg. I can't complain. Though it'd be even better were certain folk to sit down for a shine as they stood and chatted. Jó, hát ez remek, nem nagyon puhítottuk meg. Why, of course. I'm young, got a mind like a steel trap, but... If you're about to tell me this information will cost me, forget it. How'd you get those letters? Beggars brought them. Why didn't you tell us this before, when we first talked? You didn't ask about beggars now, did you? Te rohadt pucováló, te. Beggars. Tell us more about them. How many were there? Why, 4. 1 for each letter. Just 4? Sure you didn't get a 5th? I can't count, you know. Remember anything else? These beggars have anything in common? What? Come now. Each was different. Some had mismatched boots, others Mesztélláb, mesztélláb. Oh, I know. They all had no home. Kid, my patience is starting to run a little thin. Now think hard. Remember what they looked like? Of course. I've a mind like a steel trap, as I said. They were ragged, unshaved. Their clothes were tattered. As to their boots, te rohadék! that already. Geralt, allow me to ask a question. Listen, lad. I'll be glad to mix another batch of that boot shine for you. But you must focus now and tell us all you know. Where can we find the beggars? Well, at the shelter, most like. Where's that? Everyone knows. It's just round the corner. Up those stairs, then right. Thanks, kid. For your trouble. Hogy pöffeszkedve jött az a csáv, hústorony. Azt a hústoronyt figyeljétek. Ez már maga a verőember. Nagyon büszkén sétált, jó, hogy néz ki. Hát én gyógyuló félben vagyok. Szörnyen festek. Valóm. Igaz valómban most éppen. Lassú mújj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 j
What do you want? Már megint ezek? Here, that's a waste of breath. We've tried it, only to tire our lips. We'll use other means of persuasion now. Gentlemen, calm, please. Either get out along with these flea-ridden vagabonds, or we'll toss you all out. Our patience is gone. This place is no longer a rank refuse. Kigányézzák. Scram! Decent folk live here. The shelter, them living here, bothers you. Question is why. Look, Ballard. Another defender of the poor. Fighter for justice. Damn you. Emberjogi aktivista. Geralt. Attól függ, milyen eredményt hoz ez a második kezelésvarom. Ez most egy durvább volt, mert ugyanolyan, csak durvábban megdolgozta a bőrömet. Aj, már megint akkor harc kell, akkor megőrülök. My friend is perfectly capable of settling this unfortunate dispute on his own. A szép ruha. Annyi.
Vérzett, vérzett! Hogy már banditákkal ne tudjak elbánni. Na azért. All right. Take a hit. Come, time to go. Viszlát! Thank you so much for your aid. I tried to reason with them, but they'd have beat me blue had you not come along. Na most, hogy segítettem, kedves rózsaorrú barátom, légy szíves, tálalj ki. Igen, jó lenne varum egyébként, nagyon örülnék neki. Mert iszonyatosan fájdalmas. Na, mesélj. What is this place? Poorhouse? You could call it that. They come here to rest and eat a hot meal. You help them, why? Because they need help. Jaj, de jó tét. Jó tét lélek. Looking for a man who might have mentioned the boot black and the girl. Devzon, nagyon szépen köszönöm a donációt. Már nagyon közel vagyunk a kis gólocskához. Köszönöm szépen. Forgive me. Those I help and I are not so close that I would know. But should you wait, they'll all soon come for their meal. You can question them. Nem szartam bele. Gyenge a szíved. Koldus parti lesz, koldus parti. They're not obliged to come, of course. But they rarely find a decent meal elsewhere. So, almost all in the area. Itt kosztol mind. Jaj. Az igazság, hogy most gondolkozok rajta, hogy pörgetek, de szerintem annyi minden olyat pörgethetek, ami nem lesz jó. Úgyhogy nem tudom, van-e értelme most. Mármint, hogy elrakjuk a későbbre. A pergetést. És akkor írogatom most a kam nélküli időszakban mondjuk, hogy kinek kell pörgetni. Basszus, ez a fortyogó hang mindig. Tudom, mindig éhes leszem. Oda képzelj! Pay attention. Answer in brief. For if you draw it out, your soup will go cold. And we wouldn't want that, would we? Recently, 4 of you delivered sealed letters to the boot black. I know this. Does anyone know what the gentleman means? Go on, speak up. Romain? Why should I squeal? We were all told not to mention the letters. We all swore. You can tell me, Romain. You were given a letter and you delivered it, right? Good work, Romain. Thank you. Who else? I got one too. Gave it to the boot black. Freshy, he got one. But he can't tell you. Azért nem szól, mert nincsen itten. Édes jó Istenem. Jó, ez 3. Még egyet vitt valaki. Na, na, az kell nekünk. A levél már nem számít. Az az igazság, hogy rohadtul számít, hogy mi van ráírva. It's a matter of importance to the duchy. Hand it over, or I'll take it from you, plain and simple. But I was to deliver it personally. Let no one else see it. That is what she said, and she was frightening. Geralt nem ijesztőbb? These men helped me a short while ago, helped all of us. If this individual threatened you, you need not keep the promise you made. All right, take it. I didn't want to see the boot black anyways. It's always muddy there. Az 5. áldozat a megnevező levél. Na, kíváncsi vagyok, hogyha ez mondjuk a nővére, akkor ez elég durva lenne. Damn it. What is it? Another name, truly? See for yourself. Gondolom, hogy tudja egy nővére, de... I must. És nem mutatják meg? Hát takarodj már. This time you will see to our Duchessa. It seems we underestimated Siana rather grossly. Judging by this,
Dettlaff was literally supposed to tear her heart out. Yet first you must snap her neck. Puzzling. Na, mondtam én, hogy a testvérét akarja megöletni, a kis köcsög. Alas, the matter ceased to be a tantalizing brain tease and has turned incredibly grave. We've proof of a plot to assassinate Toussaint's ruler. We've proof of a coup d'état. Hát én pedig a királynő mellett állok. Duchess was to be Dettlaff's last victim. Sienna planned it from the start. Indeed, the logical conclusion, Geralt. 4 seemingly random victims to start. The virtue's their only link. Enough to get folk talking about a righteous, vengeful beast. Obscured the victim's links to Sienna, even as she had those. De egyébként meg tökre kötik őket, tehát akkor köti Siennához, nem a lovagok. Na, értitek, nem tudok beszélni már. Most would have thought Anna Henrietta had died for her sins. She was known to show a hard heart on many occasions. Ample proof of a lack of compassion. Why would Sienna murder her own sister? Out of envy? To take power? From an inborn penchant for evil? Yes, yes, and yes. All seem likely, and none are mutually exclusive. But if you'd like to know for certain, you could always ask her yourself. Ez kit érdekel, hogy szerintem jó ötlet, ez engem érdekel. Praiseworthy, I suppose. Sometimes one should stare evil in the face. De amúgy, hogyha tényleg nem vettük volna meg a szalagot, de akkor már meghalt volna, akkor nem tudnánk kikérdezni, tehát akkor ott semmiképp sem halhatott meg. De nem volt muszáj megvenni a szalagot. I believe you mentioned the Duchess keeps Sienna locked up. Courtiers were insisting on a harsher punishment. Much harsher. Think Anna Henrietta had to protect her sister from a lynch mob as much as she wanted to protect her subjects from a criminal. One way or another, she's locked away in a secluded wing of the palace, awaiting trial before a court of law. I'd need to get past some guards to see her. Coming with? Of course not. I shall Még mit nem? I'll not risk entering the palace after Dettlaff and his minions rampage. Besides, I vastly prefer the company of a simple mug of mandrake brew to that of the Duchess's vile sister. So, said straight up, it means you're going off to get drunk because you hate Sienna. De nekem nekem egyébként nem is úgy jött le, hogy Henrietta például szeretné a testvérét, szóval az is nekem ott fura. Szóval ott se értek igaz testvéri szeretetet egyik oldalról se. Ez nem Hogwarts Legacy? Azaz már lehetne, hogy itt nem él a csaj? És akkor nincs ez a rész, vagy mi? De beszartam. Az oké, hogy nem csak egyféle vége van. Kíváncsi lennék, hogy túlélhette volna, vagy hogy meghaltotta volna. De szerintem meg. De nem tudom. Ja, ez csak választható, úgyhogy... Most kifaggatjuk. Ja, ez nem is lenne muszáj, ahogy látom, tehát, hogy... Ja... Meg, mint a szar. Akkor az volt az a nehéz döntés, amiről beszéltetek, vagy még lesz egy nehéz döntés? Pedig az mennyire ilyen nem nagy cuccnak volt beállítva, nem az a szalagos rész. És úgy is voltam vele, hogy én biztos nem nyerem el a kártyán, meg szarok rá, de mivel meg lehetett venni, ezzel megvettem. Lesz még? Jó. Most... Jaj, de viszket a szemem, bocsi. Szóval. Rohadtul merre.
Újra szépséges a hely. Lesz még hűha, hűha. Nem itt. Vagy de? Jó napot! Halt! Need to see Sienna, urgently. In the matter of? De ezt nem mondom el neki az első. Want to talk? Go see your gran at tea time. Not one locked up on the Duchess's orders. No doing without special permission. Period. Found some information important to her case. Need an explanation, urgently. Ah, fine then. You're that witcher who solved the murders, no? Then you've my permission, but only for a few minutes. Promise to be brief. Thank you. Mi ez itt? Köszönöm. The witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break. As long as it's truly but a moment. Highly irregular, this. Have you come to see how I fare? I'm fine, thank you. Artorius's ribbon worked wonders. It's a shame they took it from me. I know who the 5th victim was supposed to be. Goodness, you're simply a compulsive snoop. I'm in prison. Deadloff is dead. Could you not just drop it? Sienna, stop pretending you couldn't care less. I know it's an act, and it's really starting to wear. Why do you want to kill her? For such an accomplished investigator to ask about the obvious? Come now, Geralt. Why do you think? Yeah. Because she turned her back on you, then banished all memory of you? Bravo, Geralt. Yet another riddle solved, and your sick curiosity Okos vagyok. Well, what now? Off to share your discovery with Anna Henrietta? Though she's no longer in danger, true. But she very well might add a little something to your word. Definitely gonna tell her. Not necessarily for the coin, though. Then why do it at all? She ought to know. If only 'cause you'll probably try to kill her again if she ever lets you out. I probably will. Perhaps, just for a second, you could stop dwelling on all the wrongs folk have done you and forgive her. Jó, ez a beállás ebben a ruhában nem jó. For old time's sake, you loved each other once. Please. I don't know who fed you that rubbish, but... Read your governess's diary. You played together, were inseparable. Henriette'd get you into trouble sometimes, sure. But there were also times she stood up for you. When you had nightmares, only she could calm you. Time eats away at memories, distorts them. Sometimes we only remember the good. Sometimes only the bad. If she loved me so, why did she wash her hands off me? Forget me, Hát meg is kérdeznénk, de gyerek volt mi. You were exiled when she was how old? 12? 13? She was a child. What was she supposed to do? Rebel? Organize a coup? Steal your father's seal and forge a pardon? She was powerless. Wiped you from her memory not because she didn't care, but because your departure was traumatic for her. She forgot because that was the only way she could handle the pain. Ugh. You really want a happy ending, don't you?
Vajon kibékülnek? Go, Witcher, or they'll give your medal to another, and that would be a shame. Farewell, Sienna. Nem tudom, mik ezek, amik itt hullanak a levegőben, de furán néznek ki. Szia, Geralt! Commander de la Tour would like to see you. Shall we go at once? Menjünk. Let's go. Want to see him too. Let's go. Hát, mit is mondhatni? Vattacukrot csinálnak. De ennék vattacukrot. Egy jó vattacukor. Damien. Nem olvasok akkor ott Iron Matkót. Semmit sem olvasok. Ready for the ceremony. Nem nézek! Micsoda, hogy néz ki az arc a szerencsétlennek. Your face doesn't look good. Though it looked even worse last I saw you. I apply a balm of arnica. Yeah, I hardly feel it anymore. Szegény, füle is megcincálódott. Most én is így érzem magam. Nem már, most beköphetnénk, és nem tudom, hogy beköpjük-e, vagy mi. Nem tudom. Ez a spoiler, mert elúszott már, mint hogy már lehetett volna, és akkor... Ja. Nem olvastam. Ez egy fontos döntés. Nem tudom. Ugye jól is elsülhet, rosszul is elsülhet, mind a kettő verzió. Lehet, hogy egy gyanús dolog miatt esetleg ez a csávó leszúrja, mert tudja, hogy meg akarta ölni. Hogyha nem mondjuk, akkor lehet, hogy pont nem akadályozzuk meg, hogy megölje a királynőt. És nekem az jobb befejezés lenne, hogy ez a csajszi bűnhődne, mint hogyha a királynő bűnhődne. Vagy herceg kisasszony. Szóval, ha nem mondjuk el, legrosszabb esetben megölik azt a csajét. Mármint, hogyha elmondjuk. Legrosszabb esetben megölik. Ha nem mondjuk el, legrosszabb esetben meghal a csaj, úgyhogy... Én most arra akartam jutni, hogy inkább az a kisebbik rossz, hogyha ő hal meg. Egyébként, ha már az lett volna a célom, hogy megöljem a csajt, őt adtam volna meg első áldozatnak, nem? Vagy ez túl ilyen egyértelmű lett volna, mint tudom, de így is. Ez olyan hülyeség, nem mindegy. És ezt a mondatot már 20-adjára olvasom el, hogy árnyék a balzsamot kentem rá, már alig érzem. Jó van akkor. Ez nem lényeg? Én meg itt ülök felett 10 perce, és azt mondod, hogy nem lényeg? All right,
can start. Very well. Ajaj. But you must behave. Less like a hired thug, and more like a man deserving of the Duchy's highest honor. Legnagyobb kitüntetést? Micsoda kitüntetést kapok? Na jó van. Méltóság teljesen csendben maradna. Megyünk a ceremóniára, a ceremónia. Én azt hittem, hogy lehet olyan kimenetet csinálni, hogy ne halljon meg a Detlef. De... vagy... de nem lehet egyáltalán. Without barrels, production will come to a stop, and it will be the end of us. You lost them all in the fire. These are horrible tidings. Horrible, horrible. Yes, your enlightened highness all. Once the beasts had clawed their way into the warehouse, the whole place went up in flames. I shall dispatch a palace guardsman to examine the site of the blaze. If things are, as you say, fitting compensation shall be paid from the ducal treasury. Thank you, your enlightened highness. Emelkedett felség, besírok. Your grace, Geralt of Rivia has arrived. My dear subjects, we come now to our next point of business. Of all the duties which fall upon my shoulders, as the ruler of this dominion, this duty is nagyon nem néz ki jól Geralt ebben a ruhában. For now, we shall award the order of Vitis Vinifera, Tucson's highest honor. Vitis Vinifera. Slayer of the beast of Beauclair. Step forth. Az mi volt? Ott elvett egyáltalán valamit a párnácskára? We bestow the distinction upon the Witcher, who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. Az utolsó akcióhős. May the symbol serve as a reminder to mi ez? Achievementet that the kaptam. Witcher shall forever remain a friend of Beauclair. De még beszélt, miközben ivott. Hát mit? Nem semmi ez az asszony. In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I've a prize for you, in addition. I give you more than a dozen barrels of Son Real, wine normally reserved for the ducal table. Son Real. 5000 pénz, az elég karcsú. Ingyenc. Életre szóló ingyenc élmény. Rossz hírem van, Sienna meg akart ölni, mi a fos? Most ez a nehéz döntés? Én amúgy azt akarnám, hogy kibéküljenek, és ennek érdekében biztos, hogy nem kéne ezt elmondani. Meg én úgy érzem, hogy meggyőztük a Siennát. De hogyha nem, akkor én nagyon mérges leszek. Mi az, hogy pisztoly választ? Mi? Feels like a second distinction. I'm honored. Thank you. I trust you shall make good use of it. Meh. In a moment I shall speak to Sienna. Will you assist me? You returned my sister to me, yet you also showed me her horrendous deeds. As head of state, I must judge her fairly, but she is my sister. Thus my heart bleeds for her. Még van remény.
If my presence will help in any manner, of course I'll stay. We shall now question a person implicated in the murders, which Mert most már rögtön elítélték volna, hogy ezt így elmondjuk mindenki előtt. Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Most úgy érzem, hogy jól döntöttünk, hogy nem mondtuk el, hogy ide hozzák, basszus, mert nem számítottam, hogy ezt ide fogják hozni, nem így akartam. Szóval nem számítottam rá, hogy ide hozzá. De izgul a csajszi. The Witcher will take part in our talk. The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister, and my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Thus I have asked Geralt to advise me, as one impartial. I shall now Na, kíváncsi vagyok, mit mond most. Bitterness consumes Sienna. She had cause to resent many of the court of Beauclair. I know her reasons, understand them even. But I can't condone the actions she chose to take. What is he talking about, Sienna? You know exactly what. I was forcibly exiled, remember? To your benefit. You knew well the throne would then be yours, though I was the elder. The ministers I can understand. They'd hated me since I was a child, thought me a poor prospect for the wife of a duke. I even understand our parents. I'd always sensed the problem. They simply feared me, for I dared to be free. That fabricated curse, it fell into their laps. A gift from above that brought relief. But you... Your dagger hurt most. You were my Henrietta, damn it. My darling little sister. Now do you understand, Witcher? She betrayed me. That's hülyeség. Claim to understand them all? Why'd you come back for revenge? Have them all cut down then? They deserved my vengeance. They detested me, all of them, as long as I can remember. But Henrietta understood me. Once. She was all I could cling to. Her betrayal hurt the most. Igen, ezt már elmondtad. You were children then. You and your sister both had no control over what happened. You're wrong, Witcher. She had control. Remember, dear sister, the day they banished me from the palace? Of course, I'd had the idea to pelt the Nilfgaardian envoy with fish bladders, which we filled with rancid suet on a lark. And which you set afire at the last, to impress me, I imagine. And I admit, you did. Hit him right in his hideous bald patch. Never laughed so hard in my life. But when it came time to find the culprit, you said not a word. I took all the blame and all the punishment. It's true. I did not stand up for you. I was too afraid. Jó, de egy gyerek volt. The council was unanimous. They listed all my offenses. My flights from the palace. Supposed acts of cruelty, inappropriate friendships. They cast me out, but you, the only one to understand me, you cowered in a corner, lifted not a finger to help, not before. Nekem még nagyon, hát az a baj, hogy lehet, hogy megöli. Mert teli van haraggal és dűvel és gyűlölettel. Sent out knights, gathered tidings from without. You did not wish to be found. Since the day you vanished, I have lived with the knowledge that I failed you. I'm sorry, dear sister. Can you forgive me? Gyerünk, bocsáss meg!
Hogy elkapta a nyakát? Mit csinál? Mit csikizi? Mi a szar csinál? Gyerünk! Béküljetek! Jaj, béküljetek! Ne szúrd le, ne szúrd le! Ne szúrd le! Ne szúrd le! Öleld meg! Öleld vissza, jó, jó kislány. Jó kislány. Öleld, öleld, igen. Nehogy bántsad. Mosolyog. De megijedtem, hogy lesz valami vágókép, hogy hasi! De nem. Jól csináltam! Úristen! Jaj, de jó, megkönnyebbültem. Jaj. Jaj, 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 jaj. Basszus, de féltem. Kibékültek! Yay, thank you! Not so fond of Toussaint after all, are we? This place is like a strong wine, Geralt. Good in small sips. Basszus, de féltem. Personal brew. Not too strong. Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diabolus variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavor profile and display a remarkably uncommon dark brown tint. Fascinating. All I can say is this batch turned out excellent. Indeed. No, Donald, don't say that! No! Would you care to Szia, Moxu. Hova kísérjelek? Bocs dolog lenne eltenni néhány gyökeret a jövőre tekintettel. Most. De a napszemüvegben mondom a sötétbe. Even were I generously to assume it had simply slipped your mind that I am a vampire and thus need no light to see, I'd never believe you had also forgotten that you likewise have absolutely no trouble seeing in the dark. So, shall we? Berektelt. If you think it's a good idea, let's go. But I think you might be forgetting one thing. Fresh mandrake root of this variety is highly toxic, even to a witcher. Not a problem. I never forget matters of safety and hygiene in alchemy. Here, gloves and a mask. Don them, and you shall be in no danger. Ne, mi ez a disznómaszk? Right then, let's go. Nem akarok ilyen disznómaszkot felvenni, adjatok. This moonlight makes me oh so dreamy. Penny for your thoughts. Let me guess. És ha nem veszem fel, mi van? Festék eltávolító. Páncél eredeti színe. Lehet színezni a páncélt. Ó. Ne felejtsük a viselfeszélések készletet arra. Oké. Hogy lehet megnézni, hogy hogy néz neki? Várjátok. Hogy őszinte legyek, hát hogy lett volna előnézet? Ja! Oké, látom. Jaj. De milyen színű volt alapból? Nem fekete volt amúgy? Megy a Spring Sale Steam-en. Witcher 3 Complete Edition 15 €. Nice. Én még annól leárazva vettem egyébként a Witcher 3-at, de nem tudom mennyiért. Jaj, na hol ez a maszk meg ez a kesztyű? Édes jó Istenem, hogy fogok kinézni. De miért egy disznómaszk a mandragóra szedő maszk? Ó, Istenem, hogy nézek ki? Miért?
Even an old necrophage corpse? You've not an ounce of refinement in you, have you? Mérföldes morál ez. It's a pig mask. Don't know. It's a pig mask. Pig mask. A very ugly pig mask. Ó, micsoda sír volt, loot, hülye vagy. Van még ilyen loot? Nem tudom, hogyha bármire is kéne. Bár a mutációkra kéne, ugye azt mondtátok. Ti figyeljetek már! Tudom, hogy nagyon sokszor kérdeztem, és a múltkor is kérdeztem, de nem láttam, hogy válaszoltatok rá, hogy mennyi a max szint a játékban. Nem kérdeztem még elégszer ezt a dolgot. De ez a mandragóra full úgy néz ki tényleg, mint a HP-s mandragóra. Amúgy, hogyha nem vennék maszkot, meg kesztyűt, mi lenne? 100? 100? Komolyan? Kajak, Jézusom, 100-as. Azt a rohadt. Az nagyon sok. Az nagyon, nagyon rengeteg sok. Egyszerű végigvívésre úgyse éred el? Igen, mert minden questet meg kell hozzá csinálni, hogy elérd. Az is egy külön acsi, meg minden gondolom, hogy elérd. De most miért kell megkeresni a csávot, besíró? Regis. Jaj, nyilván. De jó. Ja, most őt megtámadják, basszus. Aha. Ennyi volt. Az igen. Alas, we've a very simple code of honor, we vampires. So simple you might call it trivial. Either one is with us, unconditionally, regardless of the circumstances, or... Won't let it go, will they? They will not. Fortunately, we've another rule, an unwritten one, and just as trivial as the first. Ha nem látod, nem fáj be. It is neatly summarized in the saying, out of sight, out of mind. That is why I must leave Toussaint. For a vastly long time, most like. Oh. Yeah, I get it. Let us make for my camp. I've an overwhelming desire to have another drink. Hát ez szomorú. Ja, a New Game Plus-ban lehet csak elérni? Ó. Supreme brigade. Firm, defined beginning. Then develops gently, rising to a startling finish. Don't you think? Not much of a connoisseur. Neki mindegy, az csak alkohol legyen. After all, the Corvo Bianco vineyard is now yours. Mint egy csóró tini. Olyan ez a kerát, komolyan. On the nightstand. Thanks. Mind telling me what it is? Amúgy szerintem jól elgeráltnak már ez a hosszú szakán. Should you need mutagens. Incidentally, have you thought about what you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines? Igen, jól hangzik, köszönöm. Ez jó. Letelepszem. Know what? Think I just might. Come on now, don't laugh. Maybe not today or tomorrow. But one day I'll want to see what it's like to just wake up every day in my own bed. Oh, stop, please. Sounds so sentimental, my fangs have begun to hurt. Then what? De egyébként a sorozatban, mert nekem csak annyi tudásom van a Witcherről sajnos, meg most ez a játék, ott le akar telepedni ilyennel, nem? Tehát, hogy ott letelepedne vele szívesen. Úgyhogy el tudom képzelni, hogy itt is arra vágyna. Ori, hagyjál már az Orival. How could it not?
We just set off to rescue Ciri from Vilgefortz. Oh, our encounter with Vilgefortz. That is something I do not remember so fondly. But that first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out Én az Oriból olyan mértékben kirédzseltem, hogy büdös életben nem indítottam el újra azóta. Ott rohadja meg. Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him. Sure wasn't easy though. Üldögéljünk még egy What about you? Any idea where you'll go? Nem, nincs itt az idő. Distance is of the essence. Na, akkor most nagyon megér a Forspoken megvenni. Nilfgaard? Why ever not? The Nilfgaardians are a modern society. None there believe in vampires anymore. This fact alone could be very useful to one wishing to remain incognito. Szegény, el kell mennie innen, ez a leggyönyörűbb hely. Basszus, ez a páncél mennyivel jobban néz ki feketén, nem? So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest. That we do. Rám nézett? Láttátok? Rám. Ezért már megérte. Szép macska szemeivel. Tudod, mit néznék meg itt? Még meg itt egy streamen a Skyrimet. Ajaj. Barátnőm volt nagy Skyrimes. De az is ilyen jellegű RPG-s történet? De ott abban több minden van, nem? Mármint ugye nagyon sok mindent lehet benne csinálni, meg azt hiszem lehet benne saját házad, meg minden. Minden ilyesmi. Vagy az már csak ilyen modos cucc, vagy nem tudom. Still not end, what? De az mocskos hosszú, nem a Skyrim. Vámpiros kieg abban is van. Hossá modolható. Igen, azt hiszem ott volt a modolás történet nála. Vitatkoznom kell veletek, mert rám. Little bit easter egg. Japp, érdemes hazamenni. Ja, amúgy meg akartam nézni, hogy van-e ott valami. Ezt elnyomhatom? Még mondja is a karakter, menjünk haza. Legyen bár... Na, hát azt el sem tudtam olvasni. Jó. Itt van a kis útjelölő. Túlélőmódok is vannak hozzá nagyban, enni kell, aludni meg. De az amúgy, az régi játék, nem? Mondjuk a Witcher 3 se tudom, hogy mikor játék. Na, hol a szőlőültetvényem? Ja, még amúgy mutatja is, hogy oda kell menni. Ó, ezt nem is tudtam, hogy lehet szabadítani a mesteremberet, meg ilyesmikkel. 2011. 11-én jelent meg? 2015 a Witcher 3? Az még akkor nem is olyan régi, de hát amúgy, tehát hogy így... Hát hogy néz ki, úristen, rohadt szép. Imádom. Na jó. Menj haza! Hát már hazajöttem. Megélezem a kardomat. Megfenem. De figyeljetek már! De még mindig piros a kardom, ez bugos?
Ez miért piros? Ezt miért nem lehet így teljesen kikalapálni? Ha. Nem javító, hanem élező. Ja, én azt hittem, hogy azzal fel... Figyelj, most miért félteket? Felgyújtottam egy gyertyát. Na jó. De bolondokkal vagyok körülvéve, chat, hát mind hülye. Sült bolondok az embereim. Na mindegy. Legalább ti nem látjátok ezt az idegesítő kis jelenségét. Some unknown individual barged into the residence. I resisted as best I could, but to no avail. Who is it? Alas, Siri. Siri. Tuti Siri. Vagy Jan. Jan nem jön ide. Fosik rám. Kéne látni valamit? Már szart se látok. Mennyi kincsecske vagyonocska? Trisz, ne jöjjön, de... Terülj, asztalkám van, meg minden. Unexpected as ever. Kajak, Jan? Ide jött Jan? Oh. Zoltán, igen. Won't you even ask why I've come? Or how I found you? Wouldn't get a straight answer anyway. Quite true. Used to bother me all your secrets. A legszebb. Now I know if you have something to tell me, you'll tell me. Don't need to ask. I missed Bölcs vagy, Geralt, bölcs. Madly. Come outside. We can hold hands and stare at the sky. Like some shitty two-crown romance. Szar kis kétkoronás románcban, hát besírok. Hagyjál már, Devzon, komolyan mondom. Hát nem számítottam ilyenre, A Szirinek is örültem volna, de... Jan azért Jan. De jó. Brought quite a few books. Let me guess. Working on a new spell? Köszönöm a követést. These aren't grimoires, just pleasure reading. The name of the orchid. Hogy kényelembe helyezte magát, gyerekek. Nézd, van háza, Geraltnak, azt már jöjjen. Értitek? Because I was, but now I'm not. A few weeks ago, I awoke to the realization that I know not what to do next. I have no plan. I have no goal. And you know what? I like that. Finally, I can stop thinking about politics and focus on what's important. Felhogy a politikával, srácok. Which is why I came here. Jaj! Hát ilyen. Nagyon cuki vagy. The landscape's lovely and the towns are charming. A Trisznek csak oda szelet, akkor ő lenne itt, igen? Hát elmehet a búzsba. Ilyen kell ide. To be blunt, wear black down here and you're pretty damn hot. Might need to think about changing your color palette. Off-white and pea green, for instance. Borsózöld, jaj. Scents distilled from turnips and daisies. I think I shall simply stay in the shade, and you'll bring me cool drinks at regular intervals. Hogy bólogat a papucs? Papucs Geralt! Te! Jó van ilyen. Rohadt. Rohadt nőszemély vagy. Király kisasszony. I must say I never pictured you owning real estate. Látjátok, birtok, azt már jön. Azt már jön. Not about to complain. Yen, back then, before we fought the hunt, said you wanted to run away with me to the world's end. This vineyard, good enough? Yes, although there's one thing missing. Namely? I shall give you a hint. It's large, white, has Ó, édes Istenem. category
taxidermy. Oh yeah, the unicorn. Fine. You can bring it down here. I knew you'd see things my way. Már berakta, mi a házba? Már benn van. Ever thought this day would come? Me and you, peace and quiet. Bees buzzing, birds chirping. I almost regret delaying so long before coming to you. I was quite the silly goose. You have doubts? Though I imagine it might have been hard coming after me. Silly goose. Always were proud as a peacock. Please, Geralt. I'm not like other sorceresses to feel that following someone means my wings have been clipped. Ooh, watch what you say about your colleagues. Remember, it's an ill bird that fouls its own nest. Well said, Witcher. You're not only handsome, but wise, too. I feel a bit like the cat that got the canary. Yeah, and I'm... Damn it, you win. This time. Ha. How'd that start, anyway? Our duels in wordplay. Forgotten. It was at a vernissage in Banard. You started it to keep from going mad with boredom. I remember finding your sense of humor both groan-worthy and somehow endearing. Never change, Geralt. I beg you. És van olyan, hogy egyébként senki nem jön ide hozzám? Tehát, hogy van olyan, hogy nem látogat meg senki se? Ez olyan szar volt, mint ha csak Répa írta volna. Ez nem volt szar, ez zseniális volt. Geniális. So, hát akkor... Talk again later. Of course. I'm not going anywhere. Viszlát. De amúgy figyelj már, ilyen van bent egy óriási bársonyágyam a hálószobában. Milyen csizmája van azt a rohadt élet? És akkor ennyi, nincs tovább. Hát, az lenne a méltó befejezés, nem? Főleg itt a Witcher világban. Nincs több trófi. Oh. Itt mi van-e? Regiszlevél? Ó, mutasd már. Szakadt olvasni, már messze magamhoz hagytam. Tuszán határa itt, te pedig megtaláltad a mutagenerátoromat. Természetesen úgy nevezed az eszközt, hogy akarod, nem lesz nehéz ízlésesebb is működéséhez jobban illő nevet találod. Ez az a labor? Elvégre nem kétséges, hogy sokkal többet tudsz a mutagénekről, mint én. Évek óta dolgozom ezen a készüléken a szabadidőmben, de most elkészült és biztosra veszem, amennyire feltaláló ilyesmit biztos lehet. Minek találmányát rendeltetésszerű használatba veszik, hogy nem fáradtam hiába. Ezen érdekel, milyen célt szolgált, hogy neve is mutatja a mutagenerátor mutagéneket. Generálni működik, hogy elektromágneses energiát van. De amúgy ezt már rég kaptam, ezt a levelet? De nem, mert ezt csak a végén küldi, mert hát most már elhagyta Tuszánt. Legodaadó barátod Emiel Regis Rohellek Terziev Godefroy. Atyavilág. Ha! Nyilván csodálkozom. Miért csempésztem a generátort az otthonodban, helyett, hogy személyesen adtam volna át neked? Nos, szerénységből. Akár hiszed, akár nem, vigyázz magad. Szerénységből. Hoppá, hova ugrok? Ja, hogy itt a mutagenerátor. Ja, jó, hát akkor nem az volt a mutagenerátor. Akkor ez mi a jó élet? Ezt hogy lehet használni? Mi az, hogy 0/100 lett? Mi ez? Hogy van ez? Amúgy ezt a mandrakóra kesztyűt váltsuk már le. Thank you. És akkor most... De meg se dicsértem úgy az otthonomat, hogy milyen gyönyörű. Pedig gyönyörű.
Jó napot, házi néni! Wow, köszi! Ez itt jennek a cókmókja amúgy? Vagy... Nem? Mi tudunk valamit? Nem. Na semmi. Gyilkolni kell, vát? Ja, azéhez, motogenerátorhoz, aha. Can we talk? Always, with pleasure. Nem volt hangja a könyvbecsukásnak. Ó, jaj. Nem már, de hát tényleg nem lehet semmi más csinálni már. Ez nagyon szomorú. Egy kis romantikus gyertyafény. És mi van? Ha leszáll az éjszaka. Te... Mit csinál? Hát úgy látom, hogy nem lehet másban beszélgetni, ilyesmi. In night she will be sleeping in your bed. Na jó. Szóval azt nem tudom, hogy válaszoltatok arra, hogy lehetett volna olyan végkimenetel, hogy nem jön egyikük se el a házba. Se Trisz, se ilyen. Ezt már harmadjára utolnám ki ezt a könyvet, ez mindig újra szerem itt. A gorilla. Van egy vidi 10 éves Witcher ünneplés. Jaj. Bocsánat, hogy korán keltem, keveset aludtam. Ja, és most vakarom a szemem. Nagyon vicces amúgy, hogy így kinézek, sorry. Ha nincs szerelmed, akkor Siriam. Egyébként ez tök jó. Tehát akkor Trissian és Siriat. Egyébként én ennek tök örülök ennek a befejezésnek, hogy kibékültek a tesók. Itt Jen az... letelepszik velem, ez tök happy end. I wish to know. Hát, srácok. Elfogytak. Mármint a main questek, de egyébként... Amúgy, ja, igen, azt nem beszéltem a csávóval. 2-es quest meg ilyenek. De nincsenek is ilyen nagy szintű questjeim. Ez most tudom, hogy teljesített, de... Ha 49-es vagyok, és akkor itt ilyen... 46-os a legnagyobb. Azért jó volt. Meg lett egy éven belül? De mikor kezdtem? Március 4-án ezen gondolkodtam, hogy most meglette vagy nem. Ó, Istenem. Quest is with photographer. Which one? Which one is this quest? Szia, Marci. A másik utat. Mármint. Nem akarok én más végigjátszást csinálni. Max YouTube-on megnézni. Még azt max megnézhetjük, bár nem tudom, hogy milyen hosszú egy ilyen vidike. Meg kell nézni.
Witcher 3, blood and wine, all endings. De szerintem van mocskos. Mi? How to get all endings. Nem ez kell nekem. All endings. Az összes befejezés 1 óra 45 perc, gyerekek. Witcher 3, all endings ranked worst to best. De ez csak az alap Witchernek. Mármint értitek, nem a DLC-nek a befejezése. Dandelion is eljöhetne hozzánk, mert van The Witcher 3, Blood and Wine, Every Ending, Triss, Dandelion, Ciri, Yennefer. Amúgy, ha megöli, ha Detlef megöli a csajt, akkor is össze kell vele verekedni? Jó éjszakát, Iron. 2 órán még lazán van lefekvés előtt, hát nekem nincs. De itt csak egyébként az van, hogy Triss van itt. Dandelion is eljöhet hozzá, de mi a fene? Az érdekes. Szóval itt az a lényeg, hogy itt a végén csak itt azokat mutatja be, hogy kik jöhetnek el hozzád. Itt van Yen, Dande. De itt csak Yen, Dande és Triss van, nem tudok beszélni. Yen, Dande és Triss. Ja, de nem, itt van Ciri is. Aha. Hát. Jó, hát egyébként engem érdekelnek a befejezések, csak így visszatölteni nem akarom, meg ilyenek. Egy valaki mindenképp meghal, nem lehet mindenkit megmenteni. Tehát, aha. De akkor meg a vámpírcsávó túléli. De és akkor nincs epic boss fight. Ha megöli a sajt, nincs epic boss fight. Hát... De nem nézzük meg őket YouTube-on, meg 2 óra, Martin. Tehát nincs olyan, hogy... Röviden, mert hát ugye ezek egyébként hosszú. Vidik, az a baj. Vagy majd max holnap megnézhetjük. És akkor ilyen vidi nézős közös stream. A legjobb content, ugye? A Twitch-en, úgy hallottam. A videónézős content. Nincs boss fight, börtönbe mész, mert nem mented meg a hugát. De a kezére De te kezére adtad dolgokat. Hagyjál már, ezt most már életem végig fel fogod emlegetni. Komolyan mondom. De ha mondod, hogy a Vipera kardot azzal meg tudom szerezni, hogyha megölöm azt a köcsög démont, akkor meg is öltem volna. Hát így döntöttem, Répa. Egyébként az egy köcsög volt, és szerintem tehát ő már az élete értelmét ott elvesztette a rákbolgért, de már nem akart élni, csak jót tettünk vele. Csak is jót. Mindenki nézze meg magának. Secret Zoltán ending is van. Lol. Az igen. YouTube vidéken lehet beállítani. Jó, de úgy nem tud elolvasni a szöveget, hogy miket beszélnek. Hát az se jó. Mert úgy azért érdekelne. Aha, itt van ez a Celebrating a 10. Anniversary of the Witcher. Ez mi a jó fene? De ebben van szexualitás, meg minden.
Nem is merem megnézni. Arról beszélünk, mikor lesz a kövi nagyszabású vívés. Hagyjatok már, hát most fejeztem be a Witcher-t. És nemrég fejeztem be a Ragnarököt, és mit akartok még? Mit akartok még? Jaj. Hát megőrülök, komolyan. Úgy látom, hogy ebből erőszeretettel töltöttek fel ilyen reaction videókat, de az igazság, hogy most, ha én megnézem ezt így veletek, hát nem sok reakció látszik rajta. Úgyhogy lehet azt olyankor kéne megnézni, amikor van majd kamerám, vagy lesz majd kamerám. Hogyha az ilyen jó, vagy nem tudom. Mass Effect franchise végig is. Most komolyan? A világon nincs ennyi idő, komolyan mondom. Szia, Szeku. Ha napi 10 órákat streamelnék, akkor talán így tudnék haladni az F-fajta játékokkal, de ezek brutálisan hosszúak. Hol van még a személy ending? Hát, ott rohad meg. De én örülök neki, hogy egész jó endinget sikerült összehozni akkor, és hát a legjobban. Szegény Pali várja az új YouTube-t, mármint ki? What? Jaj, a Grounded! Ja. Igen, egyébként az is ott van. Hát igen, ott vannak még itt ezek a játékok, itt-ott, amott. Jaj, nekem. Most leginkább én a Last of Us-ra, vagy a Cyberpunkra gondolok. És a Cyberpunk az egy rövidebb, nem? Azt kéne már végigtolni, hogy rohadjon meg, mert az engem annyira idegesít. Még a Last of Us kevésbé idegesít, mert azt hiszem ajándékba kaptam valami játékhoz, szóval azt nem is így megvettem. De a Cyberpunkot meg megvettem. És aztán ugye nem játszottam ki. Did you like more original Witcher story or Blood and Wine? Blood and Wine. Yes. I'm sorry. Egyébként nekem jobban adta a Blood and Wine-nak a sztoria, mint az alap. Nem volt rossz az se, de az annyira elnyújtott volt, meg nem tudom, ez a sziris szarakodás már a végére úgy éreztem, hogy azt már úgy túlnyújtották, úgyhogy ez meg rohadt jó volt. Mindenhogy. Kövi végigjátszást tervezed, így van. Last of Us. Nem mindjárt meg is nézem. How long to beat-em. A Cyberpunk 24 óra main sztoria. A Last of Us Remastered pedig 15 és fél. Mi? Az rövidebb? Rövidebb a Last of Us? Ha. LOL. Akkor azt kéne előbb. De az meg horror. Most fogunk horrorral játszani. Ja. Hát nem az, hát abban zombik vannak. Ez nem horror. Én azt hittem mindig is, hogy ez horroros. Hát ne viccelj már.
Jó, hát én semmit nem vágok abból a játékból egyébként. De hát itt ölni kell, meg előbukkannak, meg rondák, meg erősek, nem? Tehát... Na mindegy. Szerintem az azért nem lesz nem para. A Last of Us-nak jobb a sztória, vagy a Cyberpunknak? A Last of Us annyira horror, mint a Minecraft, tényleg? Én azt hittem, hogy azért az hordoz. De nyomokban nem tartalmaz horrort egyébként. Nem horror game, de olyan a sztori 10/10. Na. A Last of Us-nak jobb a sztoria? Egy fokkal? Tehát akkor nagyon egymás mellett vannak? Sztoriban. A játékélmény Cyberpunk? De Cyberpunk sokkal izgibb. Na! Így döntsön az ember egyébként, hogy mi a fenébe kezdjen bele, de... Ha a Last of Us csak ennyi, akkor abban még bele lehetne kezdeni. Csak most a Last of Us-t végig tolni csak izével... Mi ez? VTuberrel, azt nem akarom. Ott meg akarok jelenni, ott akarok lenni kamerában. Oj. Last of Us kedvenc PS-n, azt nem is tudtam. Azt hittem, hogy neked egyértelműen a God of War, Martin. Érdekes. Vagy most csak lehet, hogy ilyen... Hát, fene se tudja. Most ugye még van a szombat, a vasárnap, hétfő, kedd, 4 nap. Abban lehet, hogy csak így össze-vissza. Mondjuk, most már akarok azért fortizni streamben. Igen, az sem lenne rossz. Vagy akár egy közös horrorozás. Igen, ott van még amúgy a Grandid is. Ott van még a hifirás is egyébként. Azt most már, igen, azt eddig szerintem nem volt fent, hogy milyen hosszú. Hegyfárás, de most megnézzük. Mert akkor már úgy azt is le lehetne tudni. Ezt nem hiszem, hogy olyan horror hosszú. 11 óra, és... Hát szerintem a felénél vagyunk. Hát nem, több mint a felénél valószínűleg. Úgyhogy az... Lehet, hogy még egy ilyen hi-fi-rás stream, és az már meg is lenne. Azt is kipipálhatnánk, amúgy az nem lenne rossz. Úgyhogy szerintem most tehát ilyen story game-ben, végigjátszásban most nem kezdek bele újba. Ami új story game lesz, az majd a Resident Evil 4 szombaton, jövő hét szombaton. Ha minden igaz. Szia Zombie Rabbit. Akkor már nagyon várom a jövő hétet, már nem tudom, mire írtad ezt a DevZone. Melyik játékot várod? Mert ezt még a Resident Evil előtt mondtad. A Hi-Fi-rásról beszéltünk, meg a Fortiról. Jaj. Úgy repülök rám, ja, a Residentre? Hát igen, nem csodálom, én is nagyon szeretem őket. Szeretem a Govod, a Last of Us a best. Ezzel az információval nem voltam tisztában, hogy neked az a kedvenced. Megnyugvás időszaka jön? Milyen megnyugvás? Neked, Répa, hogy végre... De figyelj, Répa, most mi lesz? Most mi lesz veled? Mi lesz veled, hogy nem fogsz tudni többet piszkálni a Witcherrel? Hát mihez kezdesz? Mihez? Meg a Govval se Gov, se Witcher. Hát mi lesz itt? Várom mindig, de főleg... Ja, hogy a rendes kamot várod, ja. Eltávozom az élők során. Jaj, majd a Cyberpunk, jaj nekem. Ja, bele se kell kezdeni. De most azzal fogsz izélni, hogy Cyberpunkot kezdjem el. Véget nem érő. Minden. Meg aztán a Skyrim, meg aztán a Mass Effect, vagy nem is tudom, mit mondtál. Még van benne sok melléküldi. Jó, hát van benne sok melléküldi, de... Basszus, világidején nem elég tényleg. Annak is örülök, hogy így a jó játékoknak a sztoriát végigtolom, nem ám maxolgatást.
By the way, mikor kezded? Hát igen, majd amikor elkezdem, akkor elkezdem. Skyrim az nem a te ízlésvilágod. Hát lehet. Ezért sem nagyon játszottam vele. Bár a izétől már nem áll messze, nem? A Witcher-től. Vagy de? Vagy mi? Miben más az? De nagyon, tényleg? Én azt hittem volna, hogy ilyen hasonló. Hasonló típusú. Ég és föld. Ó, basszus, hát akkor jól beleszaladtam. Ne bántsatok. Ajaj. Na jó van, majd meglesem. Nem lehet, ha nem biztos. Nagyon nem a te játékod. Na hát akkor erőltetitek itten. Horizon Zero Dawn. Igen, abba belekezdtem annó. Mikor még PS4-en volt, kölcsön kaptam a Horizont végigjátszani. Hát volt belőle vagy 2 stream szerintem, és aztán nem folytattam. Nem tudom, nekem... De lehet, hogy amikor elkezdtem, egyébként nem jókor kezdtem bele abba a játékba, mert őszintén szólva, lehet, hogy még nem álltam készen arra a játékra, amikor belekezdtem, de az szerintem 4 éve volt, vagy nem tudom. És simán van az, amikor még... Tehát az, nekem nagyon új volt annak a játéknak az egész harcrendszere, meg stb. Most már a GOV-val, meg ezekkel a játékokkal azért most belekóstoltam már, mert abba is olyasmi a harcrendszer, ugye, meg ezek a fejlesztések, meg minden. De az nekem annyira mély víz volt, és új volt, és hogy szerintem amiatt se tetszett egyébként. Úgyhogy én azt, ja, úgy kukáztam a Horizont. Ja. De szerintem ezért volt az. Még úgy nem érettem meg arra a játékstílusra, vagy nem tudom. De lehet most már készen állnék rá. De nekem a sztoria sem, tehát nem kapott el a sztoria sem a Horizonnak. És amikor már az elején nem kap el egy sztori, az problémás. Hegyekben állnak a jobbnál jobb címek előtted. Hát igen. Sokat kell lövöldözni. Ja. Nem tudom. Aj. Nem tudom miért, de nekem nem jött be az a játék, amikor játszottam vele. De hát nagyon sokan oda vannak érde, azt tudom. Ultra hardon, persze, adok én nektek. Amúgy az utolsó emlékem a Horizonra, ott még volt ilyen kiképző verseny, vagy nem tudom mi a fos, amin részt vettem, még ott a játékban, meg elmentünk egy ilyen jóshoz, vagy nem tudom, bölcshöz, vagy sámánasszonyhoz, még az megvan, meg talán találkoztam egy ilyen nagy zsiráfrobottal, vagy mi a fos volt, és felmásztam rá, és valahogy így az első zsiráfrobotnál hagytam abba, vagy nem tudom, valahogy így rémlik, de nem tudom. Hamar feladtam ott azt a játékot, akkor ezek szerint. De a sztoriban ez az utolsó, ami megvan, hogy kimegyek abból a faluból, ahol van ez a bölcsasszony, vagy nem tudom, sámán. És utána nagyon nincs meg. Ott még elküldtek a fenébe, hogy menjek. És aztán mentem, és ennyi van meg az agyamban. Hát ja, mondom, hogy nagyon az elején én már nem adta nekem a játék, nem tudom miért. De leginkább a harcrendszer, meg hogy nem kapott el a sztori. Ez a kettő. Ez a kettő beadta itt a kegyelemdöfést a játéknak. Aztán lehet, hogyha most belekezdenék, akkor meg szeretném, ki tudja. Mert szépnek szép volt, az tuti. Meg most már mondom, jobban belejöttem azért ezekbe a típusú játékokba, úgymond. Ügyesebb vagyok már ezekben a játékokban. Hát a Witcherben is úristen, de szar voltam az elején. Hát ezt figyelj, 1 év alatt azért fejlődtem, nem? Valamennyit. Jaj.
De egyébként nincs meg a játék, és azt gondolom, az se lett olcsóbb amúgy. És annyira én nem érzem azt, hogy nekem arra költenem kellene. Na mindegy. Van most, lesz most elég játék, az biztos. Majd ha nagyon játékszükibe leszünk, vagy valami ilyesmi. Maxa nem lesz mivel játszani. Igen, egyébként, ja, max akkor. Nem tudom, ilyen PS előfizetésben benne van esetleg, vagy ilyesmi. És alapból mennyibe kerül ilyen? Hát nem tudom, tippem sincs. De nem. Pénzkidobás most még nekem az a játék. Na jó van, srácok. Hát akkor én elbúcsúzom tőletek a mai napra. Viszlát Gerált. Viszlát Ján.